A legfőbb kihívás egy webshop marketingben szerintem az, hogy úgy kell eladnod, hogy a vevő nincsen melletted, nem tudod meggyőzni. Na most egy csokinál ez egy óriási nagy nehézség, hiszen nem tudom megkóstoltatni a prémium csokit a vásárlóval, hanem át kell adnom neki azt az élményt, azt a vágyat, keltenem kell benne, hogy ő aztán vásárolni akarjon, és eljusson oda, hogy tényleg meg is vásárolja azt a terméket. Ez egy óriási kihívás, és szerintem ezt a kihívást le lehet győzni, főleg úgy, hogyha a webshopunk átadja ezt az egész vibe-ot, ezt az élményt, magát a prémium hangulatot, és ezzel lenyűgözi a vásárlót. A legnagyobb áttörést a tartalommarketing hozta a Demeter Chocolate számára, ugyanis mi úgy gondoljuk, hogy a vásárlók azok nem csak vásárlók vagy követők, hanem részesei ennek a tartalommarketingnek. Ugyanis a vásárló mindig el akarja mondani azt, hogy ő hogyan érez. Hiszen egy csokit neki is kóstolnia kell, át kell élni ezt az élményt, amit mondjuk akár egy dubai isteni csoki adhat. És éppen ezért nagyon nagy része az, hogy ő nekik milyen véleményük van, hogyan osztják meg ezeket a véleményeket, és mennyire óriási szinten rajonganak ezért a csokért, vagy akár a mi márkánkért. Így számunkra az Instagram, vagy a Facebook, vagy akár a TikTok csak egy eszköz, és mégis a vevők, a vásárlók a tartalommarketingben a társaink.